Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy karton tej. A carton of milk. Egy karton tej. A carton of milk. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy üveg méz. A jar of honey. Egy üveg méz. A jar of honey. Egy pohár víz. A glass of water. Egy pohár víz. A glass of water. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kiló cukor. A kilo of sugar. Egy kiló cukor. A kilo of sugar. Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy karton tej. A carton of milk. Egy karton tej. A carton of milk. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy üveg méz. A jar of honey. Egy üveg méz. A jar of honey.
Egy pohár víz. A glass of water. Egy pohár víz. A glass of water. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kiló cukor. A kilo of sugar. Egy kiló cukor. A kilo of sugar. Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy karton tej. A carton of milk. Egy karton tej. A carton of milk. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy üveg méz. A jar of honey. Egy üveg méz. A jar of honey. Egy pohár víz. A glass of water. Egy pohár víz. A glass of water. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kiló cukor. A kilo of sugar. Egy kiló cukor.
A kilo of sugar. Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy tábla csokoládé. A bar of chocolate. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy adag sütemény. A batch of cakes. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy üveg tej. A bottle of milk. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál rizs. A bowl of rice. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy tál leves. A bowl of soup. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz gabonapehely. A box of cereal. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy doboz szóda. A can of soda. Egy karton tej. A carton of milk. Egy karton tej. A carton of milk. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy csésze tea. A cup of tea. Egy üveg méz. A jar of honey. Egy üveg méz. A jar of honey. Egy pohár víz. A glass of water. Egy pohár víz. A glass of water. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy vekni kenyér. A loaf of bread. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy darab csokoládé. A piece of chocolate. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy szelet kenyér. A slice of bread. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy halomsüti. A pile of cookies. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy szelet pizza. A slice of pizza. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy darab sajt. A piece of cheese. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kiló hús. A kilo of meat. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kancsóvíz. A jug of water. Egy kiló cukor. A kilo of sugar. Egy kiló cukor. A kilo of sugar.